Üdvözlet mindenkinek! Ahogyan minden szerdán, így most is egy Tycoon, vagyis gazdasági szimulációs játékkal fogunk játszani, jelen esetben a Megakváriummal, ahol feladatunk, hogy egy komplett akvarisztikai kiállítást építsünk fel. Eddig meleg tengerben élő trópusi halakat vásároltunk, de most jönnek a folyami, illetve a hidegvizes halak is, valamint az egyéb vízi élőlények is szerepet fognak kapni a mai részben. Nem is beszélve arról, hogy a Freshwater Frenzy kiegészítő tartalmának köszönhetően megpróbáljuk ezeket a halakat pároztatni is. Ez a szerdai szimulációk, tartsatok velem, folytatódjék az építkezés! A mai részben tehát az lesz a feladatunk, hogy sikeresen teljesítsük a 4. és az 5. szintet. Most már egyre több presztízs pontot kell gyűjteni ahhoz, hogy egy újabb szintlépést végre tudjunk hajtani. Ráadásul ezek a presztízs pontok dinamikusan változnak is, amelynek következtében pedig föl kell kötnünk a gatyánkat, hogyha az újabb szintet el akarjuk érni. Itt most látok egy izgalmas küldetést, vennünk kell 3 ilyen zebra angolnát, és legalább 2 másik fajta élőlénnyel kell őket egy akváriumba raknunk. Ehhez mindenképpen szükséges lesz egy újabb akvárium, hiszen jelen pillanatban mindegyik akvárium vagy tele van, vagy már vannak benne olyan halak, amelyeket a későbbiekben majd még ki lehet egészíteni, úgyhogy bővítsük ki a területünket, és rögtön az elején ezt célszerű fallal is levédeni, de mondjuk most, hogyha ott az üres tereken járkálnak, az nem fog nekünk presztízsveszteséget jelenteni. A presztízsveszteséget azt jelenti, hogyha üres akváriumot látnak. Ide ezt a megfigyelő tankot beépítem, a másik mögé a lehető legnagyobb tankot választom, és most jöhet a fallal való levédés, valamint a feltételek megteremtése. Közben itt nincsen szerszámos láda, úgyhogy azt is pótolni kell. És akkor most már el lehet helyezni ezeket a kígyószerű, de valójában teljesen ártalmatlan zebra csíkos angolnákat, akik egyben cave loverök is, ami azt jelenti, hogy kell nekik barlang, kell nekik búvóhely, hogy jól érezzék magukat az akváriumban. Valamint egyéb dekorációk is jöhetnek majd, ezek már inkább a presztízs pontok miatt, hiszen a presztízs pont jelenti azt, hogy majd szintet tudunk lépni. Itt lehet látni a felszálló csillagokból, ezek hozzák a presztízs pontot, a felszálló kék ábrák a tudományos pontot fogják jelenteni, a zöldek pedig az ökológiai pontot, a tudományos pontok azok a különböző pumpák, illetve egyéb berendezési eszközök, mint például a későbbiekben az automatáknak a kifejlesztéséhez kell, míg az ökológiai pontok pedig a tengeri élőlények kifejlesztéséhez, de természetesen közben is kaphatunk olyan ajánlatot, hogy bár nem rendelkezünk az adott élőlény megvásárlásának képességével, de rendkívüli ajánlatként meg tudjuk őket venni. Abban az esetben viszont nagyon kell rá vigyázni, hogy életben tartsuk, mert máskülönben nem fogunk tudni újat venni mindaddig, amíg ki nem fejlesztjük az adott tengeri élőlényt. Megteremtem akkor a feltételeket ahhoz, hogy itt halak, illetve az angolna élhessen. Veszem ezt a kombi minit, amely egyszerre gondoskodik a víznek a melegítéséről, illetve ellátja a tisztítását is, és még célszerű ide berakni
nekik az ennivalót, hogy minél közelebb legyen. Nagyon sokfajta ennivaló van a játékban, ezek fokozatosan oldódnak ki, ahogyan szükség van rájuk. Hát igazából ez nem ennivaló, hanem tápszer, de szerintem a lényeget értitek. Vettem már angolnákat ebbe az akváriumba, most jöhet ez a katonahal, ez meg fog férni az angolnákkal együtt. Ezáltal sikerült kioldani ezeket a rákokat, mert hogy sikerült teljesíteni ezt a küldetést, hogy 3 különböző élőlény van az akváriumban a zebra angolnákkal együtt. Aztán ezek a zebra angolnák majd idővel jó hosszúra meg fognak nőni, ezért mondtam, hogy ilyen kígyószerű élőlények, ma most is lehet látni, de tökéletesen ártalmatlanok. És a felszálló csillagokból azt látom, hogy tetszik is a látogatóknak. Ennél persze sokkal több látogató kell majd ahhoz, hogy elérjük a következő szintet, amelyhez 590 presztízs pont szükséges. Nézzük tovább, milyen halakat is lehet vásárolni. Választanék először is egy új fejlesztés, itt már elég sok minden van, de most arra gondoltam, hogy egy kicsit szakadjunk el a trópusi halaktól, hogyha ilyet láttok, ezt az ikont, akkor ez a kiegészítővel, a Freshwater Frenzy-vel jött be, tehát akkor lássunk egy guppit is. Rengeteg sok mindenre kell majd figyelni a guppinál, ráadásul lehet őt pároztatni is, de ezt majd akkor, hogyha a guppit sikerült kifejleszteni, akkor beszélünk róla. Nézzük, milyen küldetésünk van még. Hálót lehetne valahova építeni, a kérdés az, hogy van-e nekünk már hálónk. Egyelőre úgy látom, hogy még nincsen, ami akkor azt fogja jelenteni, hogy majd a későbbiekben lehet ezt a küldetést megcsinálni. Kis barátaink szorgalmasan be is teszik nekik a kaját, a kajcsi-majcsit, és neked pedig itt WC-re van szükséged, ez már látszik, mert hogy a 4. szinttel a toalett is elérhető. Közben sikerült elérni ezt a nagyon alapvető pumpát, ennek mindjárt mutatom a működését, de jó lenne, hogyha most már egy nagyobb akváriumot is tudnánk ide építeni. Ez már 112-es méretű lesz, ide akár majd a zebra angolnákat is át lehet helyezni, ha megnőttek. Nézzük akkor a WC-t, különböző WC-k vannak, mind a kettőnek szüksége van arra, hogy takarítsák, ez viszont egy presztízs pontot is ad, ez az egyik kiegészítővel jött be. A kilátást azt nem takarnám ki, viszont ide mehet egy, illetve ide a bejárathoz is mehet akár még 2 is. Aztán majd sokkal profibb WC-k is meg fognak jelenni, és egyébként ezeket lehet akár ki is festeni, igen. Például mondjuk egy ilyen hajótörött kinézetűre. Ez eléggé jól néz ki, tipikus fabudi. A következő szinthez pedig 590 presztízs pont kell, úgyhogy ezért mindenképpen meg kell majd dolgozni. Méghozzá úgy, hogy megnézem, hogy milyen halak állnak rendelkezésre. Például még ilyen Yellow Tanget, azt nem építettünk, ez elég jó presztízs pontokat jelent, annál jobbat már csak a Coral Guppik jelentenek, akik viszont nem szeretnek más Coral Guppikkal együtt lakni, viszont nem ragadozók, bár, de
A korallguppi az ragadozó, és az is megeszi ezeket a crustaceans-eket. Ezek a crustaceans-ok az ilyen apró rákocskák, tehát más halakat nem fognak bántani, de lesznek olyanok, amelyek más halakat is veszélyeztetnek, majd nyilván nagyobb élőlények. Szerintem pörgessük a játékot, és várjuk meg, hogy fejlesszék ki ezt a nagyobb tankot, addig jönnek szépen a presztízs pontok, és utána pedig már meg tudom mutatni majd a pumpának a működését is. Általában akkor érdemes új akváriumot tervezni, amikor azt látod, hogy csökkennek a presztízs pontjaid. Én úgy látom, hogy ide még beférne egy hal. 11-et foglalnak el a 18-ból, próbáljunk meg egy ilyen yellow tanget, ami alapvetően jó lenne, de most pauzáljuk, mert nem elégséges a vízminőség, ezen mindjárt segíteni fogunk, méghozzá úgy, hogy a basic filtert azt eladjuk, ilyenkor semmilyen veszélye nincs annak, hogyha nem tudjuk kielégíteni a halaknak az igényeit, teszünk helyébe power filtert, és még kell nekünk egy darab növény. Ezt nem fogjuk tudni ide megvásárolni, mert túlságosan magas, viszont egy ilyet az bátran. Illetve gondoskodni kell még a kajáról is. Igazából, hogyha jól nézem, akkor ide még be lehet építeni egy ajtót. Ezáltal így akkor át tudnak menni, és már csak ez a narancssárga táplálék, ami hiányzik. Valamint úgy látom, hogy itt sem elégséges a vízminőség, és azért nem elégséges a vízminőség, mert közben ezek megnőttek, ugye most már hosszabbak ezek az angolnák, ami által előbb-utóbb ki is fogják nőni a maguk kis akváriumát, de azzal majd akkor foglalkozunk. Jöhet még egy ilyen power filter, illetve ide is beépítek egy stuff door-t. Eléggé figyelni kell egyébként arra, hogy mik a halak igényei, illetve miután növekednek, ezért ezek változnak is, bővülnek is idővel. De például lehet látni, hogy ez itt elég szépen hozza a presztízs pontokat. Az a cél, hogy olyan akváriumokat építsünk föl, amik minél jobban tele vannak, minél több fajta hal van, annál jobb. Például mondjuk ide még bemehet simán egy Royal Grandma, és ide is bemehet egy. Ezáltal több presztízs pontot fog nekünk nyújtani. Amennyiben úgy találják, hogy valamelyik akvárium túlságosan üres, az negatív presztízsel fog járni. Közben már kétszer annyi pénzünk van, mint eddig, úgyhogy akkor föl is veszek egy új alkalmazottat, sőt, akár kettőt is föl lehetne. Ez mondjuk arra lesz jó, hogy kitisztítsa a WC-t. Nézzük az üzeneteinket, mert ebből aztán van szépen. Egy nagyméretű szűrőt ajánlanak 400 pénzért cserébe, sőt kettőt is, ezt köszönettel elfogadjuk. Illetve itt van, hogyha tudunk egy ilyen Volitons oroszlánhallal való akváriumot építeni, ami legalább 3 ilyen oroszlánhalat tartalmaz, akkor 8 darab ilyen Bowserman's Rainbow, vagyis szivárványszínű hal üti a markunkat. Ezt már megszereztük, illetve szerezzünk 200 presztízst a különböző kapukból, akkor 800 pénzt fogunk kapni. Ezt is elfogadjuk, mert ez idővel úgyis ki fog majd alakulni. Megvan a guppi, és ez kell nekünk, ugye ez a Volitons Lionfish, vegyük ezt meg. Itt közben jelezte a problémát, hogy takarítani kell,
akkor ezt is tegyétek meg minél gyorsabban, és nézzük, hogy mit lehet még föltölteni. Például itt is, ugye elég pici halak vannak, ezek ráadásul meg se fognak nőni. A Royal Gram az 3-as nagyságú, ide egyébként most látom, hogy akár az zebra-csíkos angolnát is be lehetne tenni, mert ezek az ilyen apró rákokat fogják igazából fenyegetni. Ezt például, ezt a fajta Dutty Backet, ezt nem lehetne betenni, mert nem szeretik egymás társaságát, akkor verekedni fognak, és az erősebb győzni fog. Viszont ez a King Demolize, ez szerintem jöhet ide akár 2 is, hogyha ő bírja a másik halnak a társaságát. Nem mindegyik halnak van magyar megfelelője, utána néztem, úgyhogy én itt az angol megnevezést fogom használni, illetve aminél tudom, azért mondom a magyart is. Menjünk öles léptekkel tovább, hamarosan ki fogják fejleszteni ezt a nagyobb tankot. Nézegetem, hogy hova fér még be valamilyen hal, illetve van nekünk ezek az ajándék, shrimpek, hogy őket hova tudom berakni. Nekik az igényük, hogy legalább 60%-os legyen a vízminőség, és ők is meg tudják enni ezeket az apró rákokat, rendesen páncélozottak, és nekik viszont speciális igényük az, hogy ilyen supplementet, vagyis táplálék kiegészítőt igényelnek. Próbáljuk meg ide berakni, és rögtön jelezte is a játék, hogy kell nekik mind a táplálék kiegészítő, mind pedig a crab, ami az apró rákocskát jelenti. Amint egy-egy újabb táplálékra való igény megjelenik, abban a pillanatban ez itt is meg fog jelenni. Méghozzá itt, igen, a toolsnál kell keresni. Mindig elfelejtem, de most már majd igyekezni fogok ezt megjegyezni. Ez elég drága egyébként, de ezeknek a halaknak ez fog kelleni. Halaknak nem is halak ez, hanem rák. Ennek a ráknak ez fog kelleni. Ide már nem fog beférni a másik rákocska, de ide még bőven. Gyere csak! És neki is kellenek ugyanezek a kiegészítők. Egyrésztről a rák. Folyamatosan a másik kezemet egyébként a Q gombon tartom, hogy rögtön be lehessen forgatni. Közben azért már indulhatunk, és egy supplement ki is költekeztük magunkat, valamint még ide kell valamilyen fajta szikla is, mert attól fogja jól érezni magát a rákocska. Ez fog itt elférni nekünk. A budit azóta nem sikerült lemosni, hát ennek nem örülök, látszik is, hogy milyen redva. Hát, hogy valakit akkor ráállítunk csak arra, hogy WC-t takarítson, illetve elvégezze a takarítást. Itt lehet egyébként beállítani, hogy mit csináljon, illetve mit nem, illetve most már akár zónákat is meg lehet állapítani. Itt a Create a New Zone-nal lehet ezt elkövetni. Mondjuk ide tudok tenni egy egyes zónát, ide tudok tenni egy kettes zónát, és ide tudok tenni egy 3-as zónát. Én egyébként nem szeretem ezt a zónázást, mert mindig utána összekeverem, ráadásul lehetséges, hogy ezeket majd még akkor ki is lehetne bővíteni, például ezt a zone
kettest, ezt rögtön is egy. Ki tudom bővíteni, és akkor elkezdjük az emberkéket már is berendezni. Itt van a Stuff Window, és akkor hajrá, azt mondja, hogy ő például tök unatkozik, tehát Bella jöhet az 1-es zónába, Ella a 2-es zónába, Dee pedig a 3-as zónába. Egyébként szerintem úgy meghagyni, hogy legyen olyan, aki mindenes. Most egyelőre egy zónáért egy ember fog felállni, de ez majd változni fog. Megvan a Lionfish-ünk is, és a következő az talán lehetne ez a Triggerfish, ez is nagyon szépen néz ki, de ennek rengeteg sok igénye van, bár ez csak trópusi hal. Közben elkezdett fölpörögni a presztízsünk is. Minél magasabb szinten vagyunk, annál nehezebb elérni az újabb és újabb presztízst. És az is célszerű egyébként, hogy minél több helyet kell hagyni a látogatóknak, hogy minden oldalról megcsodálhassák ezeket a halakat, illetve az egyéb tengeri élőlényeket. Megvan a nagyobb akvárium tankunk, a következő ez a Protein Skimmer lesz. Ez arra lesz jó, hogy magasabb vízminőséget érhessünk el, mert hogy az édesvízi halaknak még jobb vízminőség kell. Utána pedig majd a többit is fokozatosan kifejlesztjük. Valamit kéne csinálni a budikkal, szerintem az lesz, hogy fölveszek egy olyan embert, aki jó a takarításban, például mondjuk Omárt, és akkor Omárt azt rá fogom állítani arra, hogy takarítsa a WC-t. Ezt úgy fogjuk tudni megtenni, hogy Omár kis mindenes lesz, mind a 3 zónában fog működni, és itt őt be lehet állítani, hogy mi az, amit csináljon, de elvileg, hogyha most megsürgettük, akkor mert fogja végezni a feladatát. Igen, mert hogyha koszos a budi, akkor az negatív presztízsel fog járni. Mert hogy föl kéne venni még egy olyat is, aki csak takarításban jeleskedik, mondjuk Evit. Szerencsére most már elég pénzünk van, ráadásul $62 az, amit elkérhetünk egy-egy ilyenért. És igen, közben jöttem rá, hogy mi a probléma, hát nincsen megfelelő spontja, amivel ki lehet takarítani a WC-t, mert hogy az is kéne hozzá, itt van ez a mosogató, és ezért nem csinálták. Nem csak ember kell hozzá, hanem az is, hogy megfelelő eszköz legyen. De most már jó lesz, már megy is oda a spontjához, Bianca, az akvarista, és mindjárt jön a nagyüzemi WC pucolás. WC puc. Minél nagyobb skije van az adott képességre vonatkozóan, annál gyorsabban tudja elvégezni a szükséges feladatokat. Nézzünk akkor egy ilyen jó nagy tanket. Van ez a Deep Corner, illetve a Deep Observer tank. Ezek mind-mind rendelkezésre állnak. Be is húzok egyet, amekkorát csak lehet, de akkor ezt úgy kéne, hogy ezt megfordítjuk, mert hogy ehhez már majd pulpitus is fog kelleni, pontosabban egy ilyen fellépő. A deep tankekhez kell egy ilyen fellépő. Jöhet a következő halacska, mondjuk ez a párduchal, és akkor egyszer itt van nekünk ez. Ugye erről az oldalról semmit nem fognak látni a látogatók, tehát ezt le is lehet védeni fallal. De
Ennek a specialitása, hogy kell ide egy ilyen fellépő, és természetesen a fellépőhöz még lépcső is. Ezzel egyidejűleg pedig akkor meg tudom mutatni, hogyan is fog működni a pumpa. Kiterjesztjük a tevékenységünket. Természetesen ezzel együtt majd a zónát is ki kell terjeszteni. Ez lehet a 2-es zóna, így kell mellé húzni, és akkor ide jöhetnek a nagyobb halacskák. Méghozzá, ha nagyobb halacskákról van szó, szerintem olyan kéne, ami jó sok presztízst fog adni nekünk. Próbáljuk meg talán ezeket a Picasso halakat. Ez mondjuk elég bonyolult, de próbáljuk meg. 3-at berakok belőle, 2, 3, sőt, meg akár 4 is lehet. Teremtsük meg szokásos módon az életfeltételeket, és mivel van nekünk egy ilyenünk, hogy pumpa, ezért ezt ide be lehet kötni. Amit ide a pumpa köré fogok építeni, annak a hatását az érvényesülni fog itt az akváriumban is. Ez azért lesz jó, mert ezáltal nem kell ide közvetlenül mellé építeni a különböző berendezéseket, és van nekünk egy nagy vízszűrőnk, az mindenképpen kelleni fog. Itt is van. Megfordítom. A víz minőség már rendben van, már csak a víz hőmérsékletnek kell, hogy rendben legyen. Az lenne az igazán jó, hogyha rendelkezésünkre állna még más is. Sok minden van egyébként, amit ő itt fölkínált, és közben sok üzenet is jött, amiket nem olvastam. Ez viszont például jöhet, hogy 30 darab látogatót, ha elérünk, ebből már 28 megvan, akkor automatikusan 25 presztízst fogunk kapni. Jó, nézzük akkor további power heatereket. Ja, de az a probléma, hogy elfogyott a pénzünk. Hát ez nem jó, ez nem annyira nagyon jó, akkor ilyenkor ki szoktuk venni a halakat. Illetve nem vesszük ki a halakat, hanem akkor megpróbáljuk, hogy jöjjön gyorsan a pénz, hogy nehogy megdögöljenek ezek a halacskák. És akkor most power heater. Ide tudjuk ezt berakni, ide, és akkor most vagyunk meg. És még kell nekünk kagyló is, hogy ők jól érezzék magukat. Ide jöhet a kagyló, ide jöhet az ajtó. Természetesen van olyan is, hogy a legnagyobb gondosság ellenére is megdöglenek a halacskák. Ez elő szokott fordulni. Pár dekorációt is beteszek, például mondjuk ezt a horgonyt, illetve a kagylót is. Nézzük most akkor ezt, sürgessük meg. Hú, kaptuk is rendesen az ívet, mert hogy miután az egyik már meg is halt, illetve a halálukon vannak, ezért nem tetszik nekik a dolog, de még mindig az a probléma, hogy valami nem kóser. Mi nem kóser neked? Aha, akkor meg is van, hogy mi az, ami nem kóser. Még vannak egyéb igények. Például 4 különböző dekoráció kell, valamint még több hely kell nekik, akkor egyet eladunk, akkor még 12, így most jó lesz. Így legalább akkor nem kapunk negatív presztízst, és azt mondta, hogy 4 különböző dekoráció, tehát akkor még lerakok egy ilyen hordót, és akkor már rendben lesznek. Innentől kezdve pedig akkor már presztízs pontokat fogunk kapni, és nem veszíteni. Ugyanis most láthattátok, hogyha valamilyen akvárium nincsen jól fölépítve, nincsenek a megfelelő feltételek,
biztosítva, akkor bizony az azzal fog járni, hogy veszíteni fogunk presztist, és ide pedig viszont már olyan ember kell ráadásul, aki speciálisan, tehát profiban tudja ezeket etetni, ami azt jelenti, hogy föl kell venni egy olyat, aki a feedingben jó, mondjuk Domot. És Domot rögtön akkor be is rendelem a 2-es zónába. Sokan vannak egyébként, akik vakarják a tökfödőjüket. Dom, gyere ide. És akkor többieket is be lehet rakni. Nem mindenkit, de azért úgy nagyjából ne az legyen, hogy ti itt pihentek. Nem azért fizetlek benneteket, közben jött még egy hal. Igen, most megetetik, és akkor most már teljes az öröm és a boldogság a Picasso halaknál, és ez a presztízsben is látszik. Itt egyébként ezt érdemes rendszeresen végignézni, mert itt azonnal jelzi a problémákat. Például itt azt az ebracsikos angolnánál, hogy ez meg fog növekedni egy nap múlva, tehát lehet, hogy célszerű lenne őt kikapni a jobb egérgombbal és betenni ide. És akkor ezáltal meg tudjuk előzni a gondokat. 590 presztízs kell ahhoz, hogy szintet tudjunk lépni. Ebből pedig ide betettem ezt az angolnát. Na, várjunk csak egyszer. Right click to click up. És itt is van. Jó, rendben. Akkor ez most így jó lesz nekünk, viszont még kell neki búvóhely. Azaz barlang. Mindez bőven el fog férni. És teljesült is egy küldetés. Nézzük meg, hogy ezekből az archway-ekből hogyan tudunk presztízs szerezni. Például van itt ez a tunnel archway, amit mondjuk ide meg lehet építeni, amennyiben keresztül mennek rajta a látogatók, az újabb presztízs pontot fog jelenteni. Mert ez tetszik nekik. Szomjasak is, akkor az azt jelenti, hogy valahova viszont üdítő automata kell. Egyelőre ez az egy típusú üdítő automatánk van, de miután egyre nagyobb a kiállítás, és a helyzet majd még csak fokozódni fog, ezért mindenképpen rakjuk ezt le. Ha ezt tudom, hogy ez 3 helyet foglal, akkor szélesebbre építem ezeket. Ide pedig simán el fog férni egy pár pad is, közben kész a nagyobb melegítő, jöhet a nagyobb szűrő is. Le lehet rakni, ilyen kis csinosan is. Ez is az egyik kiegészítővel jött, de innentől kezdve akkor, hogyha megfáradtak, akkor le tudnak ülni. És ide viszont még tuti, hogy be fog férni valami. Mondjuk olyan kell, ami 3-asnál eleve már nagyobb, mondjuk egy ilyen arábiai hal. Mert most már, mivel teljesen kifejlődött ez a zebracsíkos angolna, ezért már megeheti a kisebb halakat, illetve igazából a kisebb rákokat, talán a kisebb halakra ez nem veszélyes, de annyiféle igény van, meg annyiféle hasfájásuk van ezeknek a halaknak, hogy ember legyen a talpán, aki ezt mind tudja követni. Hát ezért mondtam, hogy ezzel a játékkal simán lehetne biológiát is tanítani, mert tökéletesen modellezi azt, hogy milyen igényei vannak az egyes élőlényeknek. WC-t egyébként nem árt mindenhová letenni. És elvileg most már öles léptekkel haladunk a
az 5-ös szint felé. Ajánlottak nekünk 2 ilyen pakut, amihez viszont hidegvizes akvárium kell. Mindjárt el fogom szánni magam a hidegvizes akváriumra is, de remélhetőleg most már el fogjuk tudni érni az 5-ös szintet. Nagyon szépen jönnek a presztízs pontok, de ezek ciklikusan változnak, és úgy látom, hogy elvileg nincs is semmifajta probléma. Ha itt minden zöld, akkor minden szép és minden jó. Általában attól függ, hogy ki tudjuk-e fejleszteni az adott szinten található összes halat, hogy mennyi ideig tartózkodunk egy-egy szinten. Egészen biztos, mivel elkezdett csökkenni a presztízs, hogy kell akkor nekünk még egy akvárium. Ez akár egy nagyobb is lehetne, de hogyha ezt itt megpróbálnánk, az se lenne olyan nagyon rossz, vagy akár kiterjeszteni még jobban. Szerintem inkább ez utóbbi lesz, hogy kiterjesztem ezt a dolgot, és akkor megpróbálunk egy rendes freshwater-ös akváriumot. Az egyébként a bonyolultabb történet. Ide kialakítok egy nagyobb teret, ide jön majd a vízpupa, illetve a többi berendezési tárgy, és hát általában ezt úgy célszerű megépíteni, hogy mondjuk itt lehet egy ilyen deep corner tank, lehet, hogy nem is kell ezt annyira túltolni, itt akkor nem kell nekünk ez a fal rész, de kell egy fellépő. És itt viszont ezt akkor ki kéne alakítani, ezt ugye itt lezárjuk természetesen, hiszen a látogatók ezt nem akarják nagyon szemlélni. A budit azt arrébb rakom, kaphat egy ilyen trópusi sztájt is, kaphattok egy ilyen görögösebb sztájt, neked csak mutatom, hogy mennyiféle lehetőség van, és akkor ide kéne berakni most először egy ilyen freshwater-ös halat, ami a guppi lesz. Ide kellene berakni ide egy édesvízi, de még trópusi halat, mert hogy ez a 4 fajta van, ez lehetne akár olyan hal is, ami hideg vízben, vagy olyan, ami hideg sós vízben él meg. Most nekünk ilyenünk van. Nos, 2-es nagyságú, és ez nem is fog megnőni. 4 darab presztízs pontot ad, 32% az, hogy egyáltalán presztízs tud generálni, vagyis ez azt jelenti, hogy nagyjából minden harmadik látogató fog akkor nekünk presztízs pontot adni. Ezt a brine shrimpet fogja enni, és kell neki némi zöld növényzet, viszont legalább 5 ilyen guppit kell elhelyezni. Vagy egyedül, vagy párban. Mert hogy ezek már majd egyébként pároztathatóak is, és nem szabad, hogy ilyen nibblerök legyenek jelen az akváriumban, mert akkor az veszélyezteti az egészségüket. És itt van ez a fajta dolog, hogy ez elsőre ilyen fehérnek néz ki, de hogyha ezt sikerül pároztatni, akkor abban az esetben, és itt vannak a feltételek, hogy mi kell ahhoz, hogy pároztassuk, megfelelő hely kell hozzá, 2 napig gondozzák a kicsinyeiket, ezek majd szintén ilyen brine shrimpet fognak enni, illetve kell nekik majd ilyen lebegő moszatszerűség is az akváriumba, annak érdekében, hogy tudjanak szaporodni. Tehát akkor most én berakok első körben 1, 2, 3, 4, 5-öt, és akkor már jelezte is, hogy mik a hasfájások.
Tehát lerakunk egy pumpát, ez a legelső, pumpát bekötjük, kell nekünk egy nagy vízmelegítő, meg egy nagy vízszűrő. A nagy vízmelegítő az már adott egyszer, és a nagy vízszűrő is adott, mert hogy még van egy, amit megvásároltunk, ezt innét ki tudjuk szedni, de mindjárt kifejlesztjük egyébként a nagy vízszűrőt is. Ezt így tudjuk elhelyezni. Kell ez a brine shrimp, vagyis a kék rákocska. Más nem is fog nekik kelleni, illetve növényzet, és csak olyan növényzetet tudok használni, ami a freshwaternek megfelelő. Egyelőre ez az Amazon kardja növényzet áll rendelkezésre. Ebből minél többet ide fogok berakni. Ezt is itt kiterjesztem, hogy a látogatók meg tudják ezt nézni. És itt pedig ez még szerintem beférhet a 2-es zónába. Na jó nagy lesz így ez a 2-es zóna. Így mellé kell húzni, akkor lesz jó. És viszont akkor az 1-es zónának pedig ideadjuk még ezt az akváriumot. Ne szakadjatok meg a munkába. Ajtó. Egyszer. És tulajdonképpen még ide is jöhet egy staff door. Így akkor rendben is vagyunk. Ezzel már elvileg el kell, hogy érjük a következő szintet. Kapjuk is bőven a presztist. Most egyelőre még csökken, de szerintem már rendben lesz, különösen, hogyha még lehelyezek 2 ilyen archway-t. Jöhet még a 3-as szintről 2 darab fejlesztés, az egyik a Power Kombi, ami egyszerre fogja a vízminőséget is javítani, illetve a medencét is melegíteni. Egyszer, meg még egyszer. Most már tudatosan figyelek arra, hogy kihagyjam a helyet ezeknek az archway-eknek, sőt, ide egyébként még kényelmesen be is lehet rakni nekik egy kis padot is. Ezek rögtön presztist is fognak majd adni. Le tudnak ülni, és innét tudják csodálni a szépséges guppikat. Elég gyorsan összejöttek most a fejlesztések. 46. napon vagyunk már. Mondtam, hogy nem egy egyszerű játék, elég összetett. Közben töltsd be ezt, légy szíves. És megint elkezdett csökkenni a presztízsünk. Úgy látom, hogy a 2-es zónába mindenképpen be kéne még állítani egy embert. Különösen mondjuk téged, te vagy a Bianca, akkor menj ide a 2-es zónába. A többiek meg mindenesként tevékenykednek. Ha tudjuk ezeket a guppikat pároztatni, akkor 50 presztízs fogja ütni a markunkat, és ezt lehetne valahova ide lerakni, majd már csak egy halunk van, úgyhogy most már tényleg ideje lenne az 5-ös szintre fölnövekedni. Muszáj lesz még egy akváriumot építeni. Hát ez keményen ilyen türelemjáték is. És ide nem deep tanket fogok építeni.
ezeket lehetne majd pároztatni, de valószínűleg ez csak nagyobb akváriumban lehetséges. Na gyerünk, most elkezdett szépen jönni a Prestige. Már kimondtam, már mindjárt kevesebb van. Nézzük ezeket az oroszlánhalakat, mit tudunk ezzel kezdeni. Az oroszlánhal szintén trópusi, de sós vizet kíván, és 6 és 11 közötti nagyságú, tehát ezek jó nagy halak lesznek, viszont helyből 6 presztist fognak adni, 5 nap alatt nőnek meg, 3 ilyen oroszlánhalat kell elhelyezni, ami teljes nagyságban 3x11 33-at fog jelenteni, tehát akkor ez azt jelenti, hogy mindenképpen egy ilyen Deep Observer tank az el fog nekik ide férni. Egy ilyen jó combos, méretes nagyságú. Ide jöhet ez, és most meg fogom próbálni azt, hogy úgy fogom ezeket elhelyezni, hogy ide a retyó mögé fogom beépíteni a szükséges eszközöket. Te már rögtön nem is vagy itt nekem jó helyen, gyere csak ide ki. Jöhet a pumpa, jöhetnek az oroszlánhalak. Már helyből látszik, hogy mekkora nagy batár. 3 darab ilyen oroszlánhal. Na ezeknek aztán minden is kell. Többek között vízminőség és nagyon meleg hőmérséklet. Vízminőség egyszer, nagyon meleg hőmérséklet pedig kétszer, és itt figyelni kell, hogy ezeket úgy építsük meg, hogy hozzá is tudjanak férni, tehát akkor még ezt itt kiterjesztem, ezt itt fogom, átrakom ide, és jöhet akkor a nagyon meleg hőmérséklet. Szerintem még egy ilyen Power Combi-val már el leszünk, igen, pontosan jó. És akkor ami még kell nekünk, mivel ők cave loverök, egyszer egy barlang, és rock loverök is, de ez rögtön a barlang már a követ is biztosította, és még egy kisebb búvóhely. De úgy látom, hogy itt kisebb búvóhely az nincsen, akkor marad még egy ilyen nagyobb barlang, hát szerencsére el is fér ez, gondoskodni kell a kajáról, kagylót esznek a gyerekek. Azt lerakjuk, és még egy-két dekoráció, ami már csak ahhoz kell, hogy több presztízs pontot szerezzünk. Ide egyébként már ezeket a hosszúkásakat is lehet vásárolni. És ezen kívül pedig még majd be lehet rakni 2 darab halat, hogy teljesítsük ezt a követelményt is. Mondjuk egy arábiait, illetve akár még ez is jöhet, 1, 2, 3, 4, most nincsen elég pénzünk, mert kihalasztuk magunkat. Várjunk egy kicsit, hogy legyen 4. Kész, sikerült ezt is teljesíteni. Megkaptuk ezt a 8 darab színpompás halacskát. Na ez lesz majd feladat elhelyezni, de szerintem ezt mindenképpen egy külön akváriumba kell majd berakni. És hát gyerekek, tehát tessék nekem gyorsan föltölteni ezeket mindenképpen, hogy ebből baj ne legyen, és most már tényleg menjünk a magasabb szint felé.
És sikerült, itt az 5-ös szint. 1140 presztízs pontot kell elérni a 6. szinthez, na de egyelőre. Amit kaptunk, az jó sok dekoráció, amit majd ki lehet fejleszteni, illetve a csokoládéautomata, elég fontos dolog, valamint most már megjelennek az olyan egyéb élőlények is, akik nem feltétlenül a halak családjába tartoznak, például a tengeri csillag, illetve ez a scallops, valamint megjelennek ezek a Deepwater kiegészítővel jöttek be ezek a mélységi tankok, amik a nagyon mély tengeri élőlényeket fogják majd jelenteni. Ami fontos, ez az ökológiai poszter, ez arra lesz nekünk jó, hogy leírást fog adni a különböző halakról. Mindjárt mutatom is, hogy ezt hogyan kell megalkotni. Előtte viszont akkor fejlesszük ki a tengeri csillagot, illetve a tengeri csillagnak azt hiszem majd, hogy fény is fog kelleni. Ezeket egyébként mind ki lehet majd fejleszteni, például itt van majd ez a hátizsák tároló, aminek köszönhetően, ez is egy kiegészítővel jött, 2-szer annyi cuccot tudnak majd vinni magukkal a munkatársak. Ezt jó lenne, hogyha megszerelnétek. Azt mondja, hogy ehhez nincsen eszköz, de most már szereli, szerencsére. Itt ezt egyébként ki is lehet terjeszteni, és akkor ez vajon hányas zónában lesz? A 3. zónának a része lesz. Hozzáadjuk. Sokat kell melózni, majd az új szintér, az egészen biztos, és ezeket a guppikat pedig majd át is kell helyezni. Itt közben valaki elhagyta a kis flakonját. Hát persze azért, mert hogy nincsen kuka. De ezen is mindjárt segítünk, illetve lekerülhet a csoki automata is, az akár több helyre is egyébként, mert hogy ebből nem is presztízs, hanem pénzt lehet majd csinálni. Fogadjunk, hogy ide azért nem mentek, mert hogy nem tartozik egy zónába se. Aha. Persze. Mondom, ez a bajom a zónázással. És ez ugye negatívan is fogja befolyásolni a látogatóinkat. Ide lerakok egy szerszámos ládát. Jó, közben itt már ez sikerült eltakarítani, nagyon jó. És ezt kéne megoldani, hogy pároztatni tudjuk valahogy a nőket, de ehhez akkor nagyobb akvárium lesz szükséges. Itt van az ökológiai poszter. Jöhet közben, amiből szintén majd pénzt tudunk csinálni, ez a játékbolt, igazából úgy játékbolt, hogy ilyen kis játékrákokat tudnak majd eladni, utána pedig jöhet majd a hátizsákos történet. No, akkor nézzük meg ezt a brutál nagy tankot, amiben elvileg már el kell, hogy férjen majd a guppi és a minden egyéb is. Ez önmagában 1200 pénzbe került. A tengeri csillag megvan, nagyon sok minden közül lehet választani. Ez a kukkó, ez például hidegvízi hal lesz. Most az a kérdés, hogy ez persze itt egyelőre üresen áll, ami látszik is, hogy rögtön nem örülnek neki. Ilyen esetben persze meg lehet azt oldani, hogy levédem az egészet, de nézegessétek, amíg nincsen kész. Többieket pedig fogom, kikapom. Na, maradjál nyugton, mert mindjárt beledoblak az akváriumba.
Így akkor most nem fog addig a presztízsünkre negatív hatással lenni. Itt arról volt szó, hogy megpróbáljuk őket pároztatni. Így kaptunk egy ilyen hatalmas nagy dekorációt, amit ide el lehet helyezni. Ezáltal most akkor ez friss víz lesz. Ide most jöhet a következő, ez az erőteljesebb fény, mert azt hiszem a tengeri csillagnak majd ez kell. Fogjuk, mindjárt át fogjuk rakni ezeket a guppikat, csak először megteremtem a feltételeket, egy ilyen power heater és egy ilyen erőteljesebb szűrő, az elég lesz neki. Igazából akár ez ide is mehetne, de azt kell végig gondolni, hogy honnét fogják majd látni ezt az akváriumot, szerintem innét. Ez a megtévesztő egyébként, hogy annyira nem jók ezek az ábrák, hogy mi hol van, ennek következtében az ember azért néha félrekattint. És észre se vettem egyébként, hogy hányszor, csak most, hogy ténylegesen videót készítek belőle. Jó, ez megvan, ezek az alapfeltételek, illetve kell még nekik ez a shrimp. Megvan a kukkó, jöhet a tetra, és hogyha ez megvan, akkor átpakolászom mindjárt a halakat, csak ugye nekik ide freshwater-ös dekoráció is kell, illetve növényzet. Azt mondja, hogy 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, itt szépen átpakoltuk őket, egyetlen egy dolog, ami még kell, hogy melegebb legyen a víz. Akkor még nem fogjuk megúszni, hogy egy power combi ne legyen, de akkor ehhez megint ki kell terjeszteni a dolgokat, a legnagyobb örömömre. Ilyen esetben, hogyha ezzel probléma van, akkor megfogom, és így már el fog férni, hogyha így teszem oda. És akkor még egy power combi, ez persze némi átrendezést fog igényelni. Ez is olyan, hogy ezzel ügyeskedni kell. Most megvannak a feltételek. Még ide benyomok egy ajtót, és kell nekünk még a zóna is. Ez a kettes zónának már igencsak nagy lenne, de meg lehet nagyobbítani még ezt a kettes zónát, hogyha itt meg az egyes zónát megnagyobbítom, és akkor ezáltal még több akvárium fog ide tartozni. Innentől kezdve elvileg minden feltétel adott ahhoz, hogy ezek szaporodjanak. Már csak egyetlen egy dolgot kell megtenni, hogy megnyitjuk az akváriumot a nagy érdemű előtt. És itt van ez az ökológiai poszter, amit hogyha ide bekötünk, akkor azáltal még több presztízst tudunk nyerni, ami erőteljesen ránk is fér. Egy ilyen ökológiai posztert egy helyre lehet bekötni. Itt részletes információt kaphattak a látogatók az adott tengeri élőlényről. És ez elsősorban egyébként ökológiai pontokat fog jelenteni, de a presztízs szempontjából sem jön rosszul. Közben elálmosodott. Majd lehet kávéautomatát is egyébként. Jöhet ez az ezüsthal, az antarktikai ezüsthal, ez is hidegvizes élőlény lesz. Mocskos a budi, megint. Jöhet ez is, ami viszont arra fog kelleni, hogy lehessen árulni ilyen kis plüssrákokat. Jöhet ez a kényelmesebb pad, és valaki mindjárt föl fogja tölteni. Szerintem simán ránk fog férni.
hogy egy pár új alkalmazott is jöjjön, még az se probléma, semmit nem csinálnak. Itt föltölti ebből a készletből a babarákokat, és akkor jönnek ezáltal a pénzek. $18 fizetnek egy ilyen plüssrákért. Kis cukik. Megvan az antarktikai hal is, de szerintem először a szivárványos halakat tenném le. Ide még ki tudunk terjeszkedni. Hát egyébként ugye sajnos ez abból a szempontból ilyen türelemjáték, hogy minden alkalommal meg kell teremteni a feltételeket. Azt hiszem, hogy kész ilyen sablonok nincsenek, pedig ez jó lenne. Ezzel meg 2600 pénzt lehetne nyerni, de nekem most a presztízs kéne. Igazából ez nagyon jó, mert 8 ilyen halunk van, és mindegyik 7-es darab presztízst fog jelenteni, hogyha ezeket lerakjuk, és ezeket ingyen kaptuk egy küldetésért cserébe. Édesvízi halakról van szó, és a 8-at, hogyha beszorzom 3-mal, akkor az 24, tehát akkor ennek nem kéne olyan túlságosan nagy akvárium, de most lehet, hogy inkább mégis azért kicsit jobban fogunk terjeszkedni. Mondjuk ez a sarok akvárium, ez jól jöhet, akkor ezt így fogom megépíteni. Ide ők ugye úgyse fognak menni, illetve nem fogják látni, hogy itt mi történik. Itt az etetést azt láthatják, azzal semmi probléma nincsen. Illetve ide felhúzom még a falat. Szokásos pumpa. 4 a ható távolsága, és egy ilyen akváriumot képes ellátni, de a későbbiekben majd lesznek olyanok, amelyek akár többet is. Ezeket nyugodtan át lehet passzintani ide. Berakjuk a halacskákat. Nagyon szépek. Egyszerre kijelölöm őket. Úgy. És mindjárt meg is jelenik, hogy mit szeretnének. Tehát először is teremtsük meg a vízminőséget, illetve a vízhőmérsékletet. Vízhőmérséklet, már majdnem rendben van. Vízminőség, illetve még kell még 5 vízminőséget adni. Igazából ahhoz már akár egy ilyen basic filter is elég. Általában azért lehet érdemes egy kicsit túllőni a célon, mert akkor, hogyha az egyik elroblik, a másik még ki fogja tudni szolgálni. És nekik már ez a bloodworm fog kelleni? Igen, bloodworm, vagyis vérkukac. Etesd meg, illetve a zöldség is, de ők milyenek? Ők freshwater. Akkor neki viszont ilyenfajta kell. 15-20, ezzel meg is vagyunk. Még néhány dekoráció. Például mondjuk itt van ez az oszlop, ez a görög oszlop, amelyből egyébként 4 darabot most kedvezményes áron meg is lehetett venni, úgyhogy ide ez jöhet. Ajajajajaj. Itt probléma van, úgy konkrétan mindennel probléma van, ez nem jó, mert így ezek a guppik meg fognak dögleni. Ezt csak most vettem észre. Na akkor itt viszont azt fogjuk csinálni, de nagyon gyorsan, hogy ide berakjuk a szerszámos részt. Méghozzá egyelőre ez egyébként mehet ide is. Bár ezeket az egyelőre megoldásokat azért nem szeretem, mert utána úgyis át kell építeni, de akkor iszonyatosan gyorsan jöjjön valaki, aki megmenti a guppikat, és közben itt vannak ezek a szépséges halak. Eléggé kifejlődtünk már.
Igen, most már jönnek. De csórikák nagyon hevenyészett állapotban vannak. Igen, 2 meg is döglött. Sajnos. Ami láthatóan rossz hatással van a presztízsre is. Most végre már megetetik őket. Lehetségesbe pedig be volt zónázva. Na akkor az, amelyik itt napozott, hát apukám, ki foglak rúgni a francba. Jó van, most már kezdik őket helyreállítani. Veszünk bele még egy pár guppit. Az a szerencse, hogy pénzünk viszont van. Na, csapassuk. 700 presztízsen túl vagyunk. Ez meg most hozni fogja rendesen a presztízst, ez látszik. Hozd ide a vérkukacot. Úgy tűnik egyébként azt se szeretik, hogyha a pulpitust látják. Mi van itt? Megvan a szivárványos hal. Jöhet, ez is milyen gyönyörű. Hát igen, aki szereti a halakat, annak ez egy ideális játék. Én nem voltam oda a halakért, de ezáltal a játék által megszerettem. Nem könnyű játékról van szó. Itt látom, hogy probléma van a Picasso halakkal. Ma megint azzal, hogy kinőtték az akváriumot, és ezáltal kevesebb presztízs pontot fognak generálni. Hova tudnám ezt átrakni? Át tudnám ezt rakni esetleg ide? Be a lionfish-ek közé? Még mindig nem érzi magát jól. De itt mondjuk csak azért nem érzi jól magát, mert hogy kevés a dekoráció, azon viszont lehet segíteni. Jöhet akkor ez a hátizsákos történet, és ide pedig egy másfajta dekoráció, ez tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy mi. Itt viszont már jól fogja érezni magát, ez a halacska is, és úgy tűnik, hogy mind ezek a Bozeman szivárványos halak, mind pedig a guppik pároztatás alatt állnak, hogy utána aztán mi születik belőle, azt majd meglátjuk. Ide pedig lehet ilyen kis tetőt építeni, hogyha akar az ember. Ezáltal is presztízst fog jelenteni, bár ezzel inkább kitakarom a látványt. Sok minden dolgot még én is csak most fedezek fel, és az is presztízst fog jelenteni, hogyha a különböző akváriumokat kifestjük, már amelyiket lehet. Pedig ez nem kerül pénzbe. Ez is egy érdekes dolog. Aztán itt egyébként csak a fantázia szab határt, hogy hogyan dekoráljuk ki az akváriumokat, meg egyáltalában az egész akvarisztikai kiállítást is, csak ugye az a probléma, hogy mindig van valamilyen baj. Nézzünk akkor egy tengeri csillagos történetet is. Ez elvileg az Observer tank lesz majd, ahova a tengeri csillagot el lehet helyezni, és szerintem mondjuk így ez jó lesz. Most már szerencsére van annyi pénzünk, hogy ez nem okoz problémát, hogy kiterjesszük ezeket a dolgokat. Egyelőre lezárjuk fallal. Egyébként akár üvegfalat is lehetne építeni, majd mindjárt azt is megmutatom. És akkor jöhet ez a megfigyelő tank, amekkorát csak tudunk, és ebbe fog bekerülni majd a tengeri csillag. Tengeri csillag sósvízi élőlény, viszont hidegvizes élőlény. Egyébként a tengeri csillagok azok, amelyek tudják regenerálni saját magukat. Én különben kiskoromban azt hittem a nagynéném tengeri csillagjáról, hogy az ehető, mert olyan szép, meg színes volt. Akkor is eléggé szerettem enni, és beleharaptam. Ez egyébként még mindig jobb volt, mikor Hűvösvölgyben voltunk, és ott egyszerre, mivel nagyon piciként még nem tudtam inni, 3 darab poharat is elharaptam. Tehát nekem nem lett semmi bajom, csak a pohárnak, illetve hát azt akkor még ki kellett fizetni.
Na, az még a szocializmus volt erősen. Jó. Ez hidegvizes akvárium, amit én építettem, és összességében pedig 30-as nagyságú. Ha 30-as nagyságú, akkor az azt jelenti, hogy még beleférhet egy hidegvizes élőlény, mondjuk egy ilyen kukkó az beleférhet, ami 10-esre nő meg, és mivel ő shoaler, ezért az lenne a feladat, vagy az a feladata, hogy szeret mászkálni, ezért legalább 2-szer nagyobbnak kell legyen az akvárium, de lehet, hogy akkor nem ide rakom, hanem maradjunk egyelőre ennél a tengeri csillagnál, lehet, hogy ebből akár 2-t is le lehet rakni? Vagy 3-at. Akkor ez így 9, és valami hidegvizes élőlényt azért még leraknék. Ez biztos, hogy nem. Ezek se jók, mert ezek starfisheket megeszik. Hát egy ilyen kukkót esetleg. Akkor ennek kelleni fog. Nem olyan könnyű kimatakozni. Egy ilyen. És ezt le kell hűteni. Az odáig rendben is van. Úgyhogy jöhet a pumpa. És ide pedig jöhet ez a basic chiller. Jó, most már ez így rendben van. Még ezt a cacklist, ami szerintem szintén egy kagylóforma is meg kell neki teremteni, de akkor így most már ez rendben lesz. És most azt a megoldást fogom választani, hogy ide ők be fognak tudni menni, de építek egy üvegfalat, hogy azon keresztül is lehessen gyönyörködni. Majd a látványban. Ajtó és ajtó, 2 oldalról, ide pedig jöhet egy üvegfal. Egyelőre. Még valami kis dekorációt lerakok, illetve jöhet ez a tájékoztató tábla is. És ennyi. Illetve a zóna kiterjesztése. Ez a 3-as zónához tartozhat. Itt szépen Xavier ide jöhet. Szerintem ma eljutunk a 6. szintig. Az is bőven elég lesz. Viszont itt nem kellett a vízminőséget megteremteni, csak annyi kellett, hogy le kellett hűteni a medencét. Ez ebből a szempontból azért egy hálásabb dolog. Ide még beteszek egy automatát. Itt van ez a pufi hal. Na jöjjön most ez. Megvan a táska. Tartó is. Most jöhet ez a power pump. Ez egy nagyon hasznos dolog lesz. Közben már 900 körül van a presztízsünk. Azt itt föl kéne nyalni, gyerekek. Csak közben annyira romlanak el az akváriumok, hogy mindenkinek van mit kezdenie. Ez itt nem lesz jó, mert gátolja őket a továbbhaladásban. Ide. Megvan a pufihal. És jöhet, ez azt hiszem, hogy egy nagyon mélytengeri élőlény. Hol tartunk a pároztatásnál? Ezek már az ivadékok, hogy ők elkezdtek kifejlődni. Kíváncsi vagyok, mi lesz belőle. Jó lenne, ha sikerülne. 1140 presztízs kell a következő szinthez. Komoly. Itt úgy tűnik, hogy az probléma, hogy megeszik az ivadékaikat, de hogyha jól látom, mivel predátorok is vannak, de hogyha jól látom, akkor itt már született egy ilyen kis smaragdguppi, ami pedig már a pároztatásnak az eredménye lesz, de nekünk olyan kell, ami inkt, vagyis sokszínű guppi. Azáltal egyből 50 presztízst fogunk nyerni. Már csak 2 hal maradt erről a szintről, és
Valahol tuti még be kéne építeni egy akváriumot. Igazából, hogyha ezt nem oldom ki, akkor itt nincs is ezzel probléma, hogy le kéne védeni fallal. Mondjuk így kevesebb helyem lesz. Ez a Power Combi, ez mindjárt meg lesz. Egyébként jöhet még 2 alkalmazott is, azokból sohasem elég. És bőven ki is termeljük egyébként ezeket a dolgokat. Megvan a Power Pump. Jöhet ez a Jetty Tank. Kicsi. Hajtúra. Egyébként azt hiszem, hogy itt is van lehetőség arra, hogy első nézetből nézzünk, legalábbis így rá tudunk közelíteni. Sajnos itt a legtöbb gazdasági szimulációval ellentétben csak a pénz szempontjából jó, hogyha pörög a játék, mert hogy egyébként mindig fejlődni kell, mindig ki kell találni valami újat. Ez pedig trópusi hal. Próbáljuk meg ide ezt betenni. Úgy látom, hogy jó lesz ez így. Csak ezt a zöld eledelt kell neki biztosítani, illetve a narancssárgát is. Egy idő után már kevesebb új akváriumot kell építeni, inkább csak arra kell figyelni, hogy a különböző feltételek teljesüljenek, amikor egy-egy újabb halat vagy más tengeri élőlényt berakunk az akváriumba. A predátorokkal természetesen nagyon vigyázni kell, hiszen azok megehetnek más halakat, ide pedig például nem is tennék be. Most mást. Probléma itt a 14-es tanknál jelentkezik. Itt a 14-es tank, igen, hát gupik megeszik az ivadékaikat. Illetve itt van még a 16-os tanknál egy olyan dolog, hogy ez a kukkó, ez ki fogja nőni ezt a medencét egy nap múlva. Akkor viszont ezzel a kukkóval kell foglalkozni, méghozzá akkor beteszem ide egy ilyen nagyobb tankba. Gyere kukkó ide. Mindjárt jól fogod itt érezni magadat. Erőteljesebb pumpa. És akkor minden más feltételt meg is teremtünk neked. Ez egyszer hideg víz kell. Ennek már nagyon hideg víz kell, mert hogy ez már egy nagyobb akvárium, itt az előző, és több minden kell, hogy le tudjuk hűteni. Rögtön 2 is, illetve a vízminőségre is nagyon oda kell figyelni. Valamint még a kajára is. Jó, most már te így rendben leszel, de megnézem, hogy milyen más halakat tudok ide még berakni. Hidegvizes halakat. Ez egy nagyon agresszív fajta, úgyhogy ez semmiképpen sem, mert ez meg is enné a kukkót. Hát itt van ez az Antarctic Silverfish, de ez szerintem csak az igazán nagy tankba lehet. Esetleg 1-2 ilyen kukkót még ide be lehet rakni. Szép nagyra megnőnek, nem mondom. Van-e bármi probléma, csak itt a pároztatással. Illetve itt a tengeri csillaggal valami gond történt. De szerintem csak az inkább, hogy ki fogják nőni ők is az akváriumot. Nem számítottam, hogy ekkorára nőnek meg. Na nézzünk egy igazán nagy akváriumot. Méghozzá, hogy ezeket az Atlantic Silverfish-eket el tudjam helyezni. Ez a Jetty Tank. Na ez már tényleg nagyon nagy. 210-es nagyságú, és még egyel ki is húzhattam volna, de már így is jó lesz. Ez nekünk.
A hidegvizes halakat azért szeretem egyébként, mert sokkal kevesebb macera van velük. Sokkal kevésbé érzékenyek a vízminőségre, csak annyit kell csinálni, hogy lehűtjük nekik a vizet, azt jó napot kívánok. És így most sikerült is teljesen lehűteni, jöhetnek ezek az Atlantic Silverfishek, ebből legalább 7-et kell lerakni, 5, 6, 7, sőt 8-at raktunk le. Mi a gondotok? Ja, a vízminőség. Ó, és azt is, hogy még 2-szer akkora kell, hogy legyen ez. Ó, hát akkor ez így nem lesz jó nekünk. Ez nem lesz jó nekünk, mert még 2-szer annyira kéne lehűteni, mint ahogyan ez az egész elfér. Na jó, akkor ezt most gondoljuk csak át még egyszer. El lehet adni így egybe az egészet. Akkor viszont az lesz, hogy nem építek ekkora nagy tankot, hanem csak megnézem azt, hogy hányas. Tehát ez 4-es nagyságú, ő belőle 7 kell, de ha 14-nél is több van, akkor plusz 2 presztist ad. Jó, akkor menjünk arra, hogy 14. 14x4 az 56. 56 75%-os vízminőséggel, és ennek nagyon-nagyon hidegnek kell lenni ennek a víznek. Tehát ez azt jelenti, hogy 2-szeresére kell lehűteni, ahhoz képest amekkora alapterületű. De akkor elvileg egy ilyen normal jetty tank az elég lesz, még mondjuk, hogyha 120-asra felhúzom, akkor is. Ezt fogom, bekötöm ide, és akkor most jöhet a 14 halacska. Jó, és már csak annyi kell, hogy a vízminőség is meglegyen, ahhoz már csak egy másik pumpa kell. Viszont ez extra presztízs pontokat fog jelenteni, és ezzel akkor már végre sikerülni fog valószínűleg elérni a következő szintet. A vízminőségre egyébként annyira már nem kényesek, mert ezt 2 darab ilyen large filterrel meg lehet oldani. 2-vel? Még egy kell neki. Még egy? És még az sem elég. Akkor nem. Akkor 3 darab large filter lesz. Ez egyébként eléggé érdekesen működik, hogy miért így van ez, de nem duplán jelenik meg az egyes szűrőknek a nagysága, hanem feleződik nagyjából. És közben nincs is elég pénzünk. Nem baj, azt mindjárt megoldjuk. Most nem érzik magukat annyira jól, de ez nem akkora probléma, mert csak kicsivel vagyunk lemaradva attól, ami ahhoz kell, hogy ők jól legyenek. Ezt itt lehet lerombolni, és kell nekik még kaja. Ez a krill, ami szintén egyfajta ráktípus. És még egy power filter, és akkor már tök jók leszünk. Hú. És még mindig nem vagyunk jók. Mert még mindig kell egy ilyen vízszűrő. Viszont most sikerült kifejleszteni ezt a Power Combi chillert, úgyhogy ha az egyiket kicserélem erre, akkor már jó is lesz. Na, sikerült végre! Hú, nem volt könnyű szülés, de hát mondjuk 14 halat egyszerre
tárolni itt az alapból nem egy egyszerű dolog. Ide már semmilyen akváriumot nem akarok, bár lehet, hogy majd egy még el fog itt férni. Nézzük, mi a helyzet. Hát ennek szerintem már kapni fog egy új zónát. Akárhogyan is nézem, egy 4-es zóna, ide már el fog férni. 3 darab munkatársal. Valami neki nem tetszett. WC kell. Mindenre kell figyelni, tehát mindenfajta igényeknek a kielégítésére is, éhesek, szomjasak, fáradtak, és így tovább. És minél több kiegészítőd van, egyébként annál bonyolultabb a játék, mert annál több fajta igényt kell kielégíteni. Én is tényleg csak kapkodom a fejemet, hogy minden jó legyen, de mondjuk ez szépen hozza is a presztízs pontokat. Ide föl tudnak menni, erre a kis emelvényre, és lentről tudják megcsodálni a halakat. Igen, hogyha valami elromlik, akkor már is nem annyira jó ez a történet. Megint sikerült megenniük a halakat, viszont úgy látom, hogy most már rengeteg guppi van itt a 14-esbe. No, ez az Abyssal Tank, ez is egy kiegészítővel jött, mégpedig azzal a kiegészítővel, ami a mélytengerek élővilágát mutatja be. Ez azért érdekes, mert hogyha ezt megépítjük, akkor ez zabálni fogja a tudományos pontokat. Közben itt már van nekünk több smaragd guppink, scarlet guppink, ugye ezek közben föl is zabálják az ivadékaikat, de ugye az lenne a lényeg, hogy ez az inked guppi az szülessen meg. Ide tuti be kell tenni még egy szerszámosat, meg akkor az összes többi is jöhet. Illetve jöhet ez a hátizsákos történet is, de most először a pénzek jöjjenek. Megint elkezdett csökkenni a presztízs. Sajnos. Nézzük, van-e olyan küldetés, ami még nekünk jó lehet. Például ez, hogy a folyóstílusú festett akváriumokból érjünk el 200 presztízst, ez például egy ilyen, akkor át is fazonírozom egy-két helyen mindenképpen. Úgy tűnik, hogy a WC, az étel és az ital az mindenhol probléma. Ajaj. Problémák a 19-es tanknál. Persze, mert annyira nehéz ezt egyensúlyba tartani ennyi ilyen sok hallal, mert mindig valamit el fog romlani. Vagy a vízminőséggel van baj, vagy bármi mással. Lehet, hogy akkor ezt csak úgy lehet kezelni, hogyha még egy ilyen szűrőberendezést ide beteszek, és akkor lesz pótlás addig, hogyha valamelyik elromlana, mert valamelyik mindig elromlik, ez látszik. 3 helyről is kapja akkor a naftát. Így már talán csak jó lesz. Ez is mindig egy érdekes dolog, hogy merre lehet terjeszkedni. Ide még pár padot be fogok építeni mindenképpen, különösen, hogy ezek 2-es presztízst fognak adni, és helyére is jöhetnek a kényelmesebb padok. Csak ezt meg kéne fordítani, hogy az akváriumot lássák. Láttam, hogy a 2-es zónában nincs elég ember. Valóban mondjuk az a legnagyobb zóna. 2-es zónában még 2 embert fölveszünk. Elértük az 1000 presztízs, de ez még nem elég, mert nekünk az 1140-et kéne. Megint probléma van ezekkel a hülye
ezüst halakkal, de szerintem csak azért, mert még nem etették meg őket. Most már meg tudjuk venni ezt a Protein Skimmer technikát is, de lehet, hogy ezt már kifejlesztettük, tehát ez mindegy. Itt lehet látni, hogyha valakinek van valamilyen ajánlata, például mondjuk egy ilyen humpback snapper. És akkor neki az lenne a lényeg, hogy legalább egy különböző élőlénnyel megossza a helyét. Hát igen, csak ugye az a baj, hogy nem ezt a kukkót kéne, ez meg is döglött nagyon gyorsan, hogy beletettem a hideg vízbe, de kivel lehetne ezt megosztani, mert ez megzabálná őket. A tengeri csillag az nem annyira rossz talán, de az se jó, mert az meg túlságosan hideg neki. Jó, akkor ez is szépen meg fog dögleni, sorry, inkább eladjuk. 16-os tankból a tengeri csillagok lassan teljesen kipusztulnak. Ők más halak maradékát ennék, de valahogy nem működik ez a dolog. Jó, akkor szerintem inkább ezt eladjuk. És ide beteszek valami hidegvízű halat. Mondjuk akár lehet akkor ez a keményebb történet. Mondjuk neked vízminőség kell, de azt elég gyorsan meg lehet oldani. Mondjuk egy ilyen large filterrel. És igen, hát ez elég agresszívnak néz ki így. És ide kéne nekem betenni még egy halat, még egy fajta halat, mert hogy ők társas lények, és nem szeretik, hogyha nincsenek. Szerintem ez lesz az, ez a scallop. Igen, mert ezeknek csak ilyen plankton fog kelleni, de ezáltal most már az ezüst halak is jól fogják érezni magukat. Itt van ez a két kukkó, szerintem még egy beférne simán, nem? És még egy kis decoration is, csak a prestige miatt. Na, most elvileg csak azzal van probléma, hogy fölzabálják az ivadékaikat, de azzal nem nagyon tudok mit csinálni. Már van Scarletünk, Aquánk, Smaragd, Guppink, és valószínűleg, hogyha az Aqua Guppinak és az Inked Guppinak sikerül párosodni, akkor abból lesz az Inked Aqua Guppi, amit nekünk el kéne érni. 1100-as presztízsnél vagyunk már, és egyedül csak a párosztatással van probléma. Ott nem tudom, hogy mit kéne csinálni, hogy kiszedni őket, de ez minden esetre már egészen jól néz ki. Kicsi halak, nagy halak. És ezzel elértük a 6. szintet. A következő szinthez 2100 presztízs pontot kell elérni, viszont most már jönni fognak azok a jeges medencék is, ahol akár majd előbb-utóbb jeges medvét is lehet majd tartani, mert hogy ez is lesz majd benne. Én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, ez volt a jó hosszúra nyúlt szerdai szimuláció. Pénteken az Age of Mythology Retold újabb részében találkozunk. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!